Te összesztibadtál, én vagyok az édesapád, nem tudom még, hogy mi leszel, fiú vagy lány. Nekem szervezték ezt a meglepi bulit, akármi leszel, sok szeretettel várlak, szeretni foglak, akármi leszel. Zsutyára? Én vagyok az anyukád, és én már tudom, hogy mi lesz sok szeretettel. Baktájtaven szavarazsére, anda selbers, me kadegindi, hogy egy cini uno kinyazima. Anda selbers tetrai, se javla. Baktájtaven me kadegindi, uno sávalla. Sziasztok, én a nagymama vagyok. Hát mindegy nekem, hogy mi lesz, kislány vagy kisfiú, a Jóisten segítse meg erőben, egészségben. Baktálottaves, masim Giolano, magindékes hávosa. Baktájtaves meszim ki lala, meg indi a sejava. Pablo? Fiú vagy lány? Oké. Szia, én leszek a nagybátyád, és szerintem fiú leszel. Szia, én leszek a neméd, és szerintem pedig lány leszel. Taven szasztibadtál, haj, nagyon zsutyáráztú, hasávó vesza hasej, de me kodogindi, hogy tu cinni sukári se javesa. Haj, tu szogindis. Taves baktáli messzem tirilala, tájkodogindi, hogy cini sészan. Baktálottaves, que San Sávó. Pablo, baktálottaves, és szerintem fiú lesz. Enzo vagyok, én leszek a kuzinod, és szerintem lány leszek. Én nekem az a nevem, hogy Leo, és szerintem fiú lesz. Na, Taven Baktále, mi vagyunk a nagybátyja, és én azt hiszem fiú lesz. Hát én azt hiszem, lány lesz. Én leszek a lalád, anyukád huga, és én már tudom, mi leszel. Várunk sok szeretettel. Szia, én vagyok az unokatestvéred, és én szerintem te lány leszel. Én vagyok a szerintem lány lesz. Ja, én vagyok az unokatestvérem, és szerintem lány leszel. Kedves kicsike picike, várunk tégedet, én is a bátyusod. I love you, gyere! Eljöttetek, megtiszteltetek, örömet köszönöm szépen, hogy itt vagytok nekem, drága szép családom. Elsősorban a drága szép kis fiamat és a feleségemet köszönöm. És a szépen még a kisbabát szeretnék feleséget. Még a kis pici babát. És akkor nézzük meg, hogy fiú vagy lány lesz. Boldog színapod. Ugye Baktálettem és Romale. Taven Baktália megy már is sukár cinni fenn. Taven Baktália van urukígyá. Mindig vedék lesz te rájt, minden a izdév leszke. És sajnálsz. Sajink lesz katáne, katos születésnapom ulepra leszke. Kacavádásra az lesz. Igen, Taven Baktália van ušavo peskora kađilesko za šerbeše sasne zurale. Kusa peske pralta, kusa peske čaláta. Samo ražene. Baktália Taven samo ražene. Kajte te drágo Boldog színapod. Az egész Sáporáló, a kéket gyújtottad meg? A rózsaszínűséget. Ja. De akkor kívánok valamit. Megyünk, Budó, is megnézzük a lányt, nem? Csubi alapja! Köszönöm meg! Hogy szűn nekem? Köszönöm meg neki, hogy szűn nekem! Csináltak egy képet is akkor? Jó, de köszönöm meg neki, hogy szűn nekem! felszületésnapon. De köszönöm meg!